Dél-Amerika közel 7 millió sprawling négyzetmérfölddel across nearly rendelkezik, 7 és olyan million kontinens, square ahol a természet még miles. mindig uralkodik. South A világ America legnagyobb stands as a esőerdőjétől az eget continent hasító, where magasodó wilderness hegyvonulatokig, still a reigns száraz sivatagoktól supreme. az élettel teli hatalmas vizes élőhelyekig. Ez a From föld the a world's látványos largest szélsőségek földje. rainforest Az evolúció itt a Földön egyedülálló élőlényeket hozott létre. Olyan fajokat, amelyek dacolnak a képzelettel. to towering Túlélési mountain stratégiákat, ranges that amelyek több scrape millió the évnyi sky. alkalmazkodás után jelentek meg. Most átutazzuk ezt a vibráló kontinenst, hogy tanúi lehessünk néhány rendkívüli vadvidékének. From bone-dry Mindegyik rendkívüli deserts állatoknak ad otthont, amelyek, néha minden esély ellenére, uralták földjeiket. to vast Ez wetlands Dél-Amerika, teeming vad, with könyörtelen és life. abszolút lenyűgöző. Az esőerdő talajából hirtelen emelkedő, meredek homokkősziklák több ezer méter magasra magasodnak az égbe. Lapos tetejük, gyakran This is a felhőkbe land of bonkolózva, spectacular elszigetelt szigeteket alkot a extremes. levegőben, évmilliók óta elszakadva a környező tájtól. Ezek a tepuik, a Guyana-pajzs ősi Here, fennsíkjai, evolution has crafted creatures found nowhere else on ezek a közel Earth. 2 milliárd éves homokkő maradványok a prekambrium korban magasodtak, Species amikor a that defy kontinensek ütköztek és imagination. elváltak, számtalan faj fejlődött ki és tűnt el. Survival strategies born from millions of years of adaptation. Számos, ezeken az égi szigeteken található növény és állat sehol máshol nem We létezik. journey Mivel now több across tízmillió this éven át vibrant teljesen continent elkülönülve to fejlődtek witness some of legközelebbi its rokonaitól. most extraordinary Itt maga az idő wild is másképp places. Az évmilliókkal ezelőtt kihaltnak hitfajok talán még mindig virágoznak ezeken az elfeledett Each harbors remarkable azok az animals that állapotok, have amelyek régen mastered their eltűntek a bolygó többi domains. részéről, továbbra is fennmaradtak ezekben a ritka birodalmakban. Üdvözöljük Venezuela, Sometimes Guyana és against Brazília tepuit. impossible odds. Ezek a tájak annyira rendkívüliek, hogy ihlették Arthur Conan Doyle az Elveszett világ című regényét és az Avatar című filmben látható lebegő hegyeket. This is Nem csupán South hegyek, America. hanem ablakok a föld távoli múltjába. E figyelemre Untamed, méltó képződmények eredete közel 2 milliárd évvel ezelőtt unforgiving, egy ősi tengerben lerakódott üledékekre nyúlik and vissza. utterly magnificent, Homokkővé és kvarcittá préselődve, ezek a kőzetek később kiemelkedtek. rising És a Guyana abruptly pajzs from the a föld egyik rainforest legrégebbi floor. geológiai képződményének részét képezték. Számtalan Sheer évezred alatt az erózió sandstone erodálta a cliffs környező soar puhább thousands kőzeteket, of feet így ezek into az the ellenálló sky. képződmények csodálatos elszigeteltségben maradtak. Ma körülbelül 115 Their nagyobb flat tepui tops, található a often területen, shrouded a in néhány clouds, négyzetkilométerestől form a isolated gigantikus islands olyan in the tepuig, air, amely több mint 270 négyzetkilométert borít. Ami separated from igazán the rendkívülivé surrounding teszi ezeket a landscape for képződményeket, millions az of ökológiai years. elszigeteltségük. Meredek szikláik, amelyek közül némelyik több These are the 914 méter tepuis, magasra nyúlik függőlegesen, hatékony akadályt jelentenek a legtöbb növény és állatvilág ancient Table vándorlására. Mountains of the Guyana Azok a Shield. fajok, amelyek ezeken a csúcsokon rekedtek, mivel elvágták őket a környező területektől, Among Earth's elszigetelten oldest fejlődtek, geological és olyan egyedi formations, alkalmazkodásokat fejlesztettek ki, amelyek sehol máshol nem találhatók. dating back nearly 2 billion Fedezzük fel years to ezeknek the az ősi égi szigeteknek Precambrian néhány era. figyelemre méltó lakóját, akik az elszigeteltségben zajló evolúció erejének élő bizonyítékai. These sandstone remnants have stood while continents collided and egy apró, de separated. jellegzetes emlős céltudatosan mozog egy sötét patak partján. Méretében egy While kis nyúlhoz countless hasonló olyan species tulajdonságokat evolved and ötvöz, amelyeket disappeared. látszólag különböző állatcsoportoktól kölcsönöztek. A cickány érzékeny orrát, a vidra vízi alkalmazkodó képességét The és egy nagy isolation of their rágcsáló summits megjelenését. Tepui has vidra created cickány egy evolutionary evolúciós rejtély, laboratories amely sehol máshol nem található meg a unlike Földön. anywhere else Ez a on figyelemre Earth. méltó teremtmény, amely sem nem igazi cickány, sem nem a Many vidrákkal plants nem and rokon, animals az found emlősök atop egy ősi these vonalához sky tartozik, islands amely exist elszigetelten fejlődött nowhere ki ezeken a else. hegyeken. Legközelebbi rokonai
Az afrikai esőerdőkben élő having apró varedők evolved in lehetnek, complete ami egy separation biogeográfiai from rejtély, their és nearest arra utal, hogy relatives for Dél-Amerika és tens Afrika of millions egyesüléséből of jött létre a years. szuperkontinens. Gondwana. A vidracickány Here, tökéletesen time alkalmazkodott itself speciális seems to move élőhelyéhez. differently. Idejét megosztja a szárazföldi táplálkozás és a vízi vadászat között. Species presumed extinct for eons may still thrive in these forgotten míg worlds. érzékeny bajusza a tepui patakok sötét vizében érzékeli zsákmánya Conditions that mozgását. vanished from the Az rest állat of most the szinte planet hangtalanul long siklik a ago vízben. Hullámzó mozgása persist in these rarefied realms. használja a víz alatti repedésekben megbúvó zsákmány felderítésére. Welcome to the tapuis of Venezuela, halak, vízirovarok és édesvízi Guyana, teszik ki. and Tepui Brazil. érintetlen vízfolyásaiban találhatók meg. Ezek az állatok nagyon speciális körülményeket These are igényelnek. landscapes so Például tiszta, extraordinary friss vizet, bőséges zsákmánynal és nyugodt that partokat they idegenítnek. inspired Arthur Sok apró Conan emlőssel Doyle's ellentétben, The amelyek Lost gyors World, szaporodási ciklussal rendelkeznek, a vidracickányoknak évente csak egy vagy and két the utódjuk floating van. mountains of A the fiatalok több film hónapig az anyjukkal Avatar. maradnak, miközben elsajátítják a komplex vadászati technikákat, amelyek szükségesek a These are túléléshez not ebben a merely speciális mountains, részben. but windows into Tudományos Earth's ismereteink ezekről az distant állatokról past. továbbra is korlátozottak távoli élőhelyük és rejtélyes The viselkedésük origins miatt. of these remarkable Először formations 1962-ben begin with írták le őket sediments tudományosan. deposited in an Kezdetben úgy ancient gondolták, sea hogy nearly újonnan 2 érkezettek a billion tepui years csúcsokra. ago. A genetikai vizsgálatok most arra utalnak, hogy egy sokkal Compressed into régebbi leszármazási sandstone vonalat and képviselhetnek, quartzite, egy élő fosszíliát, amely ebben a változatlan these környezetben maradt rocks fel, were later miközben mások uplifted as élő part of the rokonai kihalt. Guyana Shield, Az óriás vidracickány one kevés of természetes Earth's most veszéllyel néz ancient szembe elszigetelt geological elterjedési features. területén belül, ahol a tepui csúcsok nem élnek nagy ragadozók között. Szélsőséges Over countless specializációja millennia, azonban sebezhetővé teszi még a kisebb erosion környezeti carved változásokkal away szemben is. softer A víz surrounding rock, hőmérsékletét vagy a zsákmány elérhetőségét befolyásoló leaving éghajlatváltozás these more katasztrofális resistant következményekkel járhat formations egy olyan faj standing in számára, amelynek magnificent nincs hová mennie. isolation. Jelenleg a veszélyeztetett fajok közé tartoznak, legnagyobb Today, védelmet nyújtva élőhelyük nehezen approximately megközelíthető voltában. 115 A legtöbb major tepui csúcs tapuis nemzeti exist, parkokban vagy más védett területeken található, ranging from bár a az ilyen few távoli square régiókban miles a to the szabályok massive betartatása Olyan továbbra is tapui, kihívást jelent. Tepuik which egyedülálló covers over állatvilágára, 270 square miles. amelyek ragyogó elszigeteltségben fejlődtek ki, What és makes nem these zavarták őket azok a formations nagy truly evolúciós változások, extraordinary amelyek bolygónk más részein is átalakították their az életet. ecological isolation. Egy olyan tájban, ahol szűkösek a tápanyagok Their és sheer kiélezett a cliffs, verseny, a növények rendkívüli some túlélési extending more stratégiákat than fejlesztettek ki. 3,000 feet, Nincs vertically drasztikusabb, create mint azok, effective amelyek barriers to felfordították a természet migration rendjét, for most ragadozókká plants and válva a préda animals. helyett. Tepui csúcs sötét sziklája előtt egy Species broméliákból álló trapped csoport atop feltűnő these geometriai summits when they mintázatú alkot. separated from Átfedő surrounding leveleik csésze lands alakúra evolved in formálódnak, amelyek vizet isolation, gyűjtenek és csábítóan csillognak a szakaszos napfényben. De developing ezek nem unique hétköznapi növények, hanem adaptations kifinomult found csapdák a nowhere gyanútlan rovarok else. és még a kisebb gerincesek számára is. Let's Ez a explore some a világ remarkable egyik legnagyobb inhabitants húsevő of these broméliája ancient és sky az evolúciós islands, alkalmazkodás csodája. A legtöbb living növényel testimonies to amelyek the gyökereiken power of keresztül a talajból evolution nyerik a in tápanyagokat, isolation. ezek a specializálódott vadászok az általuk elfogott és megemésztett állatok In the testéből cool, nyerik a misty létfontosságú environment nitrogént of és a foszfort. Tepui summit, A csapda a kialakítása small figyelemre but méltó distinctive evolúciós mammal konvergenciát moves mutat a with világ más purpose részein along található the banks húsevő of a növényekkel. dark stream.
Lefelé mutató szőrök borítják a csúszós szélét, lehetővé téve, About hogy the a vizet vagy size of a menedéket kereső small rovarok rabbit. könnyen bejussanak, de ne tudjanak elmenekülni. It combines features A növény that az seem emberi szem borrowed számára from láthatatlan, diverse de a animal repülő rovarok groups. számára rendkívül vonzó The ultrailja sensitive mintákat snout bocsát, of a shrew, ami egyszerű összegyűjtött esővíznek tűnik, the aquatic valójában egy adaptations of an kifinomult otter, a növény enzimeket választ ki, and the amelyek lebontják appearance az of a elfogott large zsákmányt, rodent. míg a levelek felszínén található speciális sejtek elnyelik This a is the keletkező giant tápanyagokat. otter shrew of Az the ebben a folyadékban tepuis, élő hasznos baktériumok elősegítik az an emésztési evolutionary folyamatot, enigma komplex found mikroökoszisztémát nowhere else hozva on létre Earth. minden egyes növényen belül. Not a true A csészében shrew nor található több related ezer to specializált, otters. szőrszerű képződmény több funkciót is This ellát, remarkable például creature megakadályozza a belongs to an zsákmány ancient növeli a mammalian tápanyagok lineage felszívódásához szükséges felületet, that és élőhelyet evolved in teremt az isolation emésztést segítő atop these baktériumok számára. mountains. Ez a komplexitás több millió évnyi Its evolúciós closest finomodást jelent. relatives may be A legtöbb small broméliával insectivores ellentétben, found in amelyek African epifitonként nőnek más rainforests. növényeken. Ezek a ragadozók közvetlenül a tepui csúcsok tápanyagban A szegény homok környékén biogeographical telepednek meg. mystery that hints at Az elfogott connections zsákmány from when táplálékának South képessége America lehetővé and teszi számukra, Africa hogy ott is boldoguljanak, were ahol joined más in the növények nehezen jutnak elegendő supercontinent tápanyaghoz. Gondwana. Míg a szaporodásuk is speciális alkalmazkodást mutat Perfectly az orra adapted környezethez. to its A specialized szél által szétszórt habitat, magok a sziklafelületek legkisebb the repedésében is otter megtelepednek. shrew divides its Miután time megtelepedtek, between sokfaj terrestrial vegetatív módon foraging szaporodhat, sztólókat hozva and létre, aquatic amelyek az hunting. anyanövény klónjaivá válnak. Ez a stratégia biztosítja a Waterproof fur folytonosságot még and akkor is, partially ha a webbed beporzás feet make it megbízhatatlan an lehet. efficient swimmer, A különböző tepuikra jellemző while húsevő sensitive broméliafajt whiskers azonosítottak, detect prey bizonyítva, movements in hogy the ezek a dark növények waters ragadozó of stratégiájukat Tepui egymástól streams. függetlenül több elszigetelt csúcson fejlesztették. Now the animal Ez a slips párhuzamos into the evolúciós water minta with barely a rávilágít a ripple, tápanyag hiány által gyakorolt erős swimming with szelekciós nyomásra. undulating movements Tudományos reminiscent felfedezésük of an otter. vonzza a botanikusokat It és a uses növényrajongokat its a sensitive tepuikhoz, bár nose to távoli detect élőhelyeik prey elérése hidden továbbra in is kihívást underwater jelent. crevices. Szokatlan biológiájuk továbbra is betekintést nyújt a növények Small evolúciójába fish, és a szélsőséges környezetekhez való aquatic alkalmazkodásába. insects, Mivel elsősorban élőhelyük and elszigeteltsége védi ezeket a freshwater növényeket, crabs kevés make up közvetlen the bulk of fenyegetéssel its néznek diet. szembe. Az éghajlatváltozás azonban What megváltoztathatja makes a this számukra species szükséges kényes remarkable nedvességtartalmat. isn't just Miközben its a tepuik unique iránti növekvő appearance, érdeklődés aggodalmakat vet fel but a its kertészeti extreme kereskedelem számára specialization, megítésük lehetőségével kapcsolatban. found A húsevő only in the broméliák pristine tökéletes példát waterways jelentenek arra, atop hogyan certain hajtja előre az tepuis. elszigeteltség az evolúciós innovációt. These Olyan növények, animals amelyek require megváltoztatták a very játékszabályokat az specific állatokkal szemben, conditions, egy olyan versenyképes környezetben, such ahol as a hagyományos clean, stratégiák cool water elégtelennek with bizonyultak. abundant prey, Tepuik sötét and erdei talaján undisturbed egy apró banks for kétéltű their mozog burrow meglepő systems. merészséggel. Alig 5 cm Unlike hosszú, many small élénk mammals aranysárga with bőre éles rapid ellentétben áll reproductive környezete barna és cycles, zöld árnyalataival. Ez a béka otter távolról sem shrews álcázza magát, produce hanem just jelzi one or jelenlétét, two young per figyelmeztetve, year. hogy halálos titkot rejt. Pups remain with their mother for several months, legerősebb gerinces méreganyaggal learning the rendelkezik. complex Egyetlen hunting egy elegendő techniques batrakotoxint needed to hordoz survive magában in ahhoz, this hogy akár 20 specialized felnőtt niche. embert is megöljön. Ez a neurotoxin olyan erős, hogy az őslakosok Scientific évszázadok knowledge óta about használják these animals vadászfegyvereik remains lövedékeinek limited célzására. due to their remote Egy élő békával habitat való and néhány perces cryptic érintkezés behavior. elegendő toxint biztosít halálos fegyverek előállításához. First described Sok scientifically mérgező in állattal ellentétben, amelyek a 1962, konfrontáció elkerülése érdekében elbújnak,
They were initially believed to be recent evolutionary arrivals to the Tepui summits. Figyelmeztető színeivel erőteljes figyelmeztetés a potenciális ragadozók Genetic számára. studies now suggest they Az may Amazonasban represent élő a mérges much older nyílbékákhoz hasonlóan lineage. ezek a tepui specialisták sem termelik belsőleg a méreganyagokat. A living fossil Ehelyett preserved in this táplálékokból vonják ki a unchanging vegyületeket, különösen environment, bizonyos hangyákból és apró while bogarakból, relatives amelyek csak a elsewhere went speciális élőhelyükön extinct. találhatók meg. A fogságban The tenyésztett giant békák soha otter nem shrew fejlődtek ki faces mérgező few anyagokban. natural threats within its Az isolated aranymérges békát domain különösen érdekessé teszi összetett társas viselkedése. that no large A legtöbb predators kétéltűvel inhabit the ellentétben, Tepui amelyek lerakás után summits. elhagyják petéiket, ezek a békák rendkívüli szülői Yet its gondoskodásról tesznek extreme tanúbizonyságot. specialization A hím őrzi a szárazföldi makes it fészekaljakat, vulnerable to naponta a even hólyagját minor rájuk ürítve, environmental nedvesen tartja changes. azokat, ami létfontosságú szolgáltatás egy olyan környezetben, Climate ahol a peték alteration egyébként that affects water amikor a temperatures peték kikelnek és ebi halakká or válnak, prey a hím a hátán availability viszi could őket, have néha egyszerre catastrophic több tucatot is consequences megfelelő for a vízfelületekre, species ahol with befejezik nowhere az else to átalakulást. go. Ez a szállítás biztosítja, hogy a kikelt Currently fiókák listed megfelelő as élőhelyen near jussanak, threatened, és csökkenti a ragadozás their kockázatát greatest a legsebezhetőbb protection szakaszokban. comes from the Ezek inaccessibility a of their békák vizuális habitat. megjelenítés és hangadás útján kommunikálnak. A hímek kijelölik és védik Most területüket, Tepui summits jellegzetes lie hangokkal within és élénk national színezeteket parks kiemelő or mozgással other jelzik protected jelenlétüket. areas. A nőstények a territórium Though minősége enforcement és in életereje such alapján remote választanak regions párt, remains nem pedig a testméret challenging. alapján. Tepuikon őshonosak, a különböző The otter populációk shrew színezetükben represents és just one toxicitásukban example enyhe of the eltéréseket Tepui's unique Izolált fauna. populációik úgy tűnik, hogy különálló pályákon fejlődnek, ami a folyamatos Specialized felképződés creatures élővizetét. that have evolved in splendid isolation, Kihalás szélén állónak tartott békák számos veszéllyel undisturbed néznek by the szembe great távoli evolutionary shifts that transformed Speciális life táplálkozás elsewhere on our különösen planet. érzékennyé teszik őket a környezeti változásokra, amelyek befolyásolhatják a zsákmány elérhetőségét. Az éghajlatváltozás, In a amely landscape megváltoztatja a where csapadék nutrients are mintákat, scarce megzavarhatja and szaporodási competition is ciklusukat, amely az fierce, adott páratartalomtól függ. plants have evolved Kitít gomba extraordinary potenciális strategies behurcolása, for egy survival. kórokozó, amely világszerte pusztította a béka None populációt. are more dramatic than those that have reversed the usual order of nature, De a fokozott becoming emberi látogatás predators. növeli a kórokozók véletlen rather than behurcolásának prey. kockázatát. A természetvédelmi Against the erőfeszítések dark rock of szigorú a biológiai Tepui biztonsági summit, protokollokra a összpontosítanak a cluster kutatók, of és a távoli bromeliads régióban forms látogató a néhány turista striking számára. geometric A pattern. gondosan ellenőrzött, fogságban tartott környezetben Their létrehozott overlapping biztonsági leaves kolóniák create védelme water nyújtanak a vadon collecting élő cups populáció that potenciális gleam összeomlásával invitingly in the intermittent Az aranymérges sunlight. béka jól példázza a tepuik azon képességét, hogy rendkívüli But these are élőlényeket not hozzanak létre. ordinary Ezek plants. specializálódott They are teremtmények, amelyek sophisticated egyedi traps for alkalmazkodása unwary több millió insects évi and ragyogó even small elszigeteltségben lezajlott vertebrates. evolúciót tükröz. This is Az Brochemia Amazonas medence reducta, őslakosai évezredekig tisztelték a tepuikat. one of the world's Istenek és szellemek largest lakhelyének carnivorous tekintve Ezek a bromeliads, hiedelmek, and a valamint a hegyek marvel of fizikai evolutionary megközelíthetetlensége miatt adaptation. gyakorlatilag érintetlenül hagyták ökoszisztémáikat, Unlike miközben most az plants alföldi that erdők derive egyre nutrients növekvő from emberi soil nyomással through néztek their szembe. roots. A klímaváltozás talán a These legnagyobb hosszú távú specialized fenyegetést hunters jelent. obtain vital nitrogen and phosphorus from the bodies of animals they capture and digest. Ahogy a hőmérséklet emelkedik, és a The csapadék trap's eloszlás design megváltozik, demonstrates ezeknek a fajoknak nincs hová remarkable vándorolni. convergent Már most is a evolution with legmagasabban pitcher elérhető plants élőhelyet found foglalják el. elsewhere in the world. Dél-amerikai utunk azonban csak most Downward kezdődik. pointing Most hairs nyugat felé line haladunk, the oda, ahol slippery a kontinens rim, gerince egy geológiai csodában magasodik, ensuring amely that mindent formáltat insects időjárási seeking mintáktól water or kezdve shelter egészen az can enter evolúcióig. easily.
but Dél-Amerika cannot nyugati szélén escape. hatalmas kőoszlopként magasodik a Föld leghosszabb kontinentális hegyvonulata, The plant amely 7000 produces kilométer hosszan ultraviolet húzódik patterns Venezuelától invisible to human Egyes eyes, helyeken ezek a hegyek meghaladják but a highly 6700 métert a attractive to tengerszint flying felett, függőleges insects. világokat hozva létre, ahol a What körülmények appears to be simply collected rainwater. rainwater Ez a ritka is levegő és az actually a intenzív sophisticated ultraibolya-sugárzás digestive birodalma. soup. A hideg éjszakáké és a The perzselő plant secretes enzymes azoké a that break speciális down alkalmazkodásoké, captured prey, amelyek lehetővé teszik az while élet virágzását specialized ott, cells ahol in the kevés az leaf oxigén, surface és az absorb éghajlat the egy resulting szempillantás alatt nutrients. megváltozhat. Az andokat körülbelül Beneficial 45 millió évvel bacteria ezelőtt living within tektonikus this erők nyomták liquid felfelé, aid the digestive elszigetelt ökológiai process, szigeteket létrehozva, creating a amelyek complex figyelemre méltó evolúciós microecosystem adaptációhoz within vezettek. each plant. Az egymástól látszólag rövid távolságban lévő Thousands fajok of specialized hair-like structures inside the cup serve multiple functions, Ezek a hegyek nem such as pusztán preventing akadályok, prey hanem a escape, biológiai sokféleség megteremtői, increasing mivel surface jelenlétük area alakítja for az nutrient éghajlati mintákat az egész absorption, kontinensen, and élőhelyeket creating létrehozva a habitat keleti for the lejtőkön található bacteria that párás assist in közeltől a nyugati digestion. oldalakon található száraz sivatagokig. This complexity Üdvözöljük az represents Andokban, millions ahol of az élet a years of biológiai evolutionary lehetőségek határán refinement. Az andok felfoghatók Unlike függőlegesen most egymással bromeliads élő that grow as ökológiai zónák epiphytes on other Az alsó plants, lejtőkön sűrű erdők találhatók, these amelyeket az carnivores Amazonas establish párás themselves directly Feljebb on the ezeket örökké nutrient-poor körbeburkolózó közelről sandstone fel. of Míg the magasabban Tepui üres területek summits. találhatók, amelyeket páramú vagy Their kunai ability élnek to fel. derive nutrition Végül from körülbelül captured 5000 prey méter felett az alpesi allows zóna them to kopárszikláin thrive is where megjelennek other fel. plants Egy olyan struggle birodalom, to ahol obtain csak a sufficient legspecializáltabb élőlények nutrients. maradnak fenn. Ez a Even their vertikalitás reproduction rendkívüli shows biodiverzitást teremt, specialized viszonylag rövid adaptation vízszintes to their távolságban. harsh Egy environment. mindössze 96 kilométeres út a tövétől Wind a dispersed csúcsáig seeds annyi can ökológiai establish in the átmenetet tudna tiniest átszelni, cracks in mint the egy rock 4800 surface. kilométeres utazás Once Mexikóból Kanadába. established, Az many Andokból species folyó víz can reproduce Dél-Amerika emberi vegetatively, lakosságának nagy részét és számtalan sending vadon élő out fajt runners tart el. that develop into A clones gleccserek of és the a parent magaslati vizes plant, élőhelyek természetes a víztározóként strategy működnek. that ensures Fokozatosan felszabadítva a continuation vizet az év során, even ami when felbecsülhetetlen pollination értékű might be hidrológiai unreliable. szolgáltatás. Most pedig ismerkedjünk meg néhány figyelemre méltó teremtménnyel, Scientists have elsajátították az identified életet several ebben a függőleges carnivorous világban, és bromeliad mindegyikük species más-más unique to stratégiát different alkalmaz a hegyek tepuis, kihívásainak leküzdésére. and evidence that these gigantikus plants árnyék evolved suhan their át az orrterpen. predatory strategy 3 méteres independently fesztávolságú on szárnyaival egy multiple hatalmas fekete isolated madár száll a summits. felemelkedő hőáramlatok között, alig csapkodva szárnyaival. This pattern of parallel evolution highlights the powerful selective pressure exerted by the nutrient-poor Ez conditions. nem egy átlagos madár. Az andoki The kondor, remarkable a Föld egyik legnagyobb adaptations repülő of madara, these plants kínjai have akár drawn 15 kilogramot is botanists and nyomhatnak. plant Méretük enthusiasts paradoxont to kelt, the mivel túl nehezek tepuis, ahhoz, hogy erős since their szél segítsége nélkül scientific vagy magaslati discovery, élőhelyekről felszálljanak. Azonban amint though a reaching levegőbe their emelkednek, remote a hatékonyság habitats mestereivé válnak. remains challenging. A feláramlásokat és a hegyi Their szeleket kihasználva, unusual a kondorok biology órákig képesek continues to szárnycsapkodás yield nélkül insights siklani, into naponta plant több mint 160 evolution and kilométert megtéve adaptation to táplálják. extreme Ez a environments. stratégia minimalizálja az energiafelhasználást Protected egy olyan primarily környezetben, by the ahol a remoteness kalóriák of their értékesek, és habitat, az oxigén korlátozott. these plants Ahogy face a few kondorkeselyű egy immediate sziklás kibúvás threats. felé ereszkedik, egy jellegzetes vonás However, válik láthatóvá. Climate change could alter the delicate moisture balance they Tollas require, rokonukkal ellentétben a kondorkeselyüknek while szinte nincs tolluk a increasing fejükön és interest in nyakukon, ami a tepui higiéniai exploration alkalmazkodás raises azoknál a madaraknál, concerns amelyek about elsősorban potential döggel collection táplálkoznak. for the Ökológiai szerepük a horticultural természet trade. takarító csapatának szerepe.
The carnivorous bromeliads represent a perfect example of how isolation drives evolutionary innovation. Plants that turn the tables on animals in a competitive environment where conventional strategies proved insufficient. Miközben kampós csőre, amelyet tépésre, nem pedig ölésre terveztek, megkezdi a döglött vikunya módszeres elfogyasztását. A kondor emésztőrendszere erős savakat tartalmaz, amelyek semlegesítik a baktériumokat és a méreganyagokat, amelyek a legtöbb más állatot megbetegítenék. A small amphibian moves with surprising boldness. A kondorkeselyük rendkívüli Just 2 inches long. fiókába. Its brilliant golden yellow skin stands in stark contrast to the browns and greens of its surroundings. Far from being camouflaged, this frog advertises its presence, a warning that it harbors a deadly secret. This is the golden poison frog, possessing the most potent vertebrate toxin known to science. A single individual carries enough batracha toxin to kill up to 20 adult humans. This neurotoxin is so powerful it has been used by indigenous peoples for centuries to tip their blowgun darts for hunting. A few minutes contact with a live frog provides enough toxin to create lethal weapons. Unlike many toxic animals that hide to avoid confrontation, these frogs move with conspicuous confidence in broad daylight. Their aposematic coloration with the bright warning colors serves as a powerful advertisement to potential predators. Like the poison dart frogs we encountered in the Amazon, these Tepui specialists don't produce their toxins internally. Instead, they sequester compounds from their diet, particularly certain ants and small beetles, found only in their specialized habitat. Frogs raised in captivity never develop toxicity. What makes the golden poison frog particularly fascinating is its complex social behavior. Unlike most amphibians that abandon their eggs after laying, these frogs demonstrate remarkable parental care. The male guards terrestrial egg clutches, keeping them moist by emptying his bladder over them daily, which is a critical service in an environment where eggs might otherwise desiccate. When the eggs hatch into tadpoles, the male carries them on his back, sometimes more than a dozen at once, to suitable water bodies where they'll complete metamorphosis. This transportation service ensures offspring reach appropriate habitat, while reducing predation risk during their most vulnerable stage. Communication among these frogs occurs through both visual displays and vocalizations.
tisztásokat és ösvényeket hozva Males létre, establish amelyek and számtalan faj defend számára hasznosak. territories, Az emésztőrendszerükön advertising áthaladó their magok presence sikeresebben with csíráznak, distinctive mint számos calls növényfaj and fontos push-up terjesztőivé válnak. displays that highlight their bright A coloration. medve most egy patakhoz közeledik. Erőteljes izmai Females láthatóak select bozontos mates fekete based bundája. on territory Bár nem quality specializált úszók, mint az and északi display barna medvék, vigor rather könnyen than bemerészkednek body a vízbe, hogy size. lehűljenek, vagy vízi növényeket gyűjtsenek. Golden Figyelemre poison méltó mászó frogs képességük are lehetővé teszi endemic to számukra, hogy specific meglepő tepuis, sebességgel másszanak fákra, with annak different ellenére, hogy akár populations 100 showing tucatnyi slight kilogrammot is nyomnak. variations in Sok coloration más and medvével toxicity. ellentétben a pápaszemes medvék nem alszanak téli álmot. Their isolated populations appear to be evolving along separate trajectories, a living demonstration of speciation and progress. Időszakaiban elveszíthetik a mozgásképességüket. Listed as vulnerable to A extinction, nőstény medvék egy these vagy két frogs kölyköt hoznak face világra multiple elszigetelt threats anyagokban, gyakran despite barlangokban their vagy remote faüregekben. habitat. A bocsok akár egy évig is anyjukkal maradnak. Their elsajátítják a specialized túléléshez diet szükséges requirements make alapvető them készségeket, mielőtt particularly önállóan menekülnek. sensitive to environmental changes that might affect prey availability. Amikor a felnőtt nőstények elpusztulnak. Climate change that alters A precipitation Nyugat-Venezuelától patterns Észak-Argentináig történelmileg could elterjedt disrupt látványos their breeding medvepopulációk cycle, drámaian csökkentek. Napjainkban which kevesebb mint depends on 10 000 specific egyedül belőlük, moisture amelyek conditions. elszigetelt populációkra oszlanak, korlátozott Most genetikai concerning cserével. is the potential Az for IUCN introduction of the sebezhetőnek amphibian minősíti őket, bár chytrid egyes helyi fungus, populációkat veszélyeztetettnek minősít. a pathogen medvékre that has leselkedő fő devastated veszély az frog élőhelyek populations mivel a worldwide. köderdőket mezőgazdasági, fakitermelési és bányászati The célokra isolated írtják ki. nature of tepui Embermentve habitats has konfliktusok thus alakulnak far ki ott, ahol a protected megmaradt these erdődarabok frogs, mezőgazdasági területeket határolnak, but és increasing megtorló human gyilkosságokhoz visitation vezetnek, raises amikor a the medvék risk kárt of tesznek a természetnek. accidental Bár pathogen a medvéket introduction. teljes elterjedési területükön törvény védi, a törvények betartatása Conservation a távoli efforts hegyvidéki régiókban focus továbbra on is strict nehézkes. biosecurity protocols for Ezeknek a rendkívüli researchers medvéknek a reménye abban and the rejlik, few hogy védett tourists folyosókat who hoznak visit létre these az remote elszigetelt regions. populációk között, és együttműködnek a helyi The közösségekkel, a establishment of medvebarát assurance mezőgazdasági colonies in gyakorlatok carefully kidolgozása controlled captive Azokon a helyeken, environments ahol az provides ökoturizmus insurance gazdasági against ösztönzőket potential biztosít a wild természetvédelemhez, population a collapse. medvékkel kapcsolatos hozzáállás jelentősen javult. The golden Dél-Amerika egyetlen poison frog medvefajaként a szemüveges exemplifies medve the egyedülálló tepui's evolúciós és capacity for ökológiai részt producing foglal el. Az extraordinary andoki köderdőkben való organisms. folyamatos jelenléte biológiai és kulturális These are szempontból is specialized elengedhetetlen. creatures whose unique adaptations Magasabban az reflect Andokban, millions of years az of erdőhatár evolution felett, in ahol a növényzet splendid kér, és a szél isolation. állandóan fúj. Egy csapat elegáns teve mozog szándékos kecsességgel a nyílt tájon. Finom, fahéjszínű bundájuk csillog az intenzív For magaslati thousands of Ezek a years, vikunyák indigenous Dél-Amerika peoples of the legkisebb Amazon és basin a viewed háziasított the alpakák tepuis vadősei, with akik reverence, évmilliók óta lakják ezeket a zord felföldeket. considering them homes of gods and a 3000 spirits. és 4800 méter közötti magasságban These való beliefs, életet. A zsákmányra combined mélysen with the haladva, a mountain's falka physical pontos formációban inaccessibility, mozog, családi csoportokban, amelyek egy domináns left their hímből, ecosystems több nőstényből és largely azok fiókáiból untouched, állnak, míg az while egyes hímek lowland különálló forests csoportokat faced alkotnak a periférián. increasing human pressure. Általában egy kijelölt őrszem áll őrt a magaslaton. Climate Készen arra, hogy a change veszély első poses jeléhez perhaps síkban the riasszon. greatest long-term threat. A vikunyákat azt teszi igazán rendkívül. The specialized organisms of tepui summits have evolved within narrow environmental parameters. 12 mikron átmérőjű, As temperatures rise and precipitation patterns magas hemoglobin shift, tartalmú vérük hatékonyan vonja ki these az oxigént a species levegőből. have nowhere to Speciális migrate. talpaik pedig minimalizálják a They sérülékeny already növényzetre occupy gyakorolt the highest hatást. A csorda available most egy kis patakhoz habitat. közeledik. A legtöbb,
naponta vízre szoruló állattal Yet our ellentétben journey a vikonyák across figyelemre South méltó America hatékonysággal has fejlesztettek only ki, begun. és képesek elegendő nedvességet kinyerni a Now we növényzetből, travel amelyet elfogyasztanak, west akkor is, ha a vízforrások to befagynak. where the very Hasított felső spine of the ajtó precíziós continent betakarításként rises in a működik, és csak a legelő geological állatok marvel legtáplálóbb részeit válogatja ki a that kemény has fűből, shaped amelyeket everything más from legelésző állatok climate nem tudnak patterns to hasznosítani. evolution itself. Ez a szelektív etetés megakadályozza a túllegeltetést, ami fontos egy olyan ökoszisztémában, Rising like a ahol a great növényzet stone az ord spine körülmények miatt along lassan South növekszik. America's western Ahelyett, edge, hogy a házi állatokhoz hasonlóan közvetlenül fogyasztanák a the növényeket, a longest vikonyák csak a continental tetejét mountain vágják le, range on Earth lehetővé téve a gyors újranövekedést. stretches over Egy távoli mozgás felkelti 4,300 az őrszem miles figyelmét. Egy from puma, a Venezuela vikonyák fő ragadozója, to közeledik a Tierra del szélváltára. Fuego. Azonnal megszólal a riasztójelzés, és In a csorda egy places, begyakorolt menekülési stratégiát hajt végre. These mountains A családok soar szorosan more than egymáshoz vonuló futás közben, 22,000 ami feet megnehezíti a above ragadozó sea számára az level, egyedek elkülönítését. creating vertical worlds where conditions Karcsú change lábai, amelyek dramatically párnázott, with each két ujjú step lábfejekben upward. végződnek, közel 48 km/órás This is sebességgel the hajtják realm őket of sziklás thin air and Az intense evolúció a könnyebb ultraviolet testeket és a hosszabb radiation, lábakat részesítette előnyben ennél a of fajnál, freezing nights feláldozva and az burning előtt a days, ragadozók elől való meneküléshez szükséges of sebesség és specialized mozgékonyság érdekében adaptations öngyűjt that terepen. allow life to thrive where oxygen A is vikunya története scarce egyszerre öleli fel a tragédiát és a and reményt. weather can Az change in inkák, akik szentnek moments. tartották őket, tisztelték a vikunyákat, The így Andes azokat were csak különleges thrust szertartások upward során by lehetett tectonic befogni, forces megnyírni és beginning szabadon around engedni. 45 Gyapjukat million kizárólag years a királyi ago, család tagjai használhatták, és a vikunya creating megölését halállal isolated büntették. ecological Ez a islands védelem a that saját drove hódítás után remarkable összeomlott. Az evolutionary 1960-as adaptations. évekre az ellenőrizetlen vadászat a populációt több millióról Species mindössze 6000 separated egyedre by seemingly csökkentette. small distances evolved in complete isolation from their relatives in neighboring valleys. Ami ezután következett, These az a mountains are not természetvédelem egyik merely nagy sikertörténete barriers, lett. but Szigorú védelem creators alatt of a populációk biodiversity, száma ma meghaladja a 300 as their presence shapes Az weather innovatív kezelési patterns programok across ma the már lehetővé entire teszik az élő continent, állatok gyapjának ellenőrzött begyűjtését, ami generating bevételt generál az habitats őslakos ranging közösségek from számára, humid és cloud fenntartja a forests fenntartható on populációt. eastern slopes 2 évente a helyi to közösségek csak bone-dry tartanak egy deserts on hagyományos terelést, western amelynek flanks. során a vikunyákat gondosan ideiglenes karámokba terelik, megnyírják, majd sértetlenül Welcome to szabadon the engedik. Andes Mountains, Egyetlen állat mindössze where 240 life g exists gyapjú at the termel, very ami limits of megmagyarázza, miért ez a biological luxusszám a possibility. világ egyik legdrágább anyaga. The Ez a Andes fenntartható can be hasznosítási understood as modell a a series of vikunyákat, amelyek ecological egykor a zones legelőkért stacked versenytek, vertically. értékes közösségi kincsekké alakította, drámaian csökkentve az Lower orvadászatot és az slopes élőhelyek host dense átalakítását. forests nourished by biológusok ma már a moisture-laden legkevésbé air from the veszélyeztetett fajnak Amazon. tartják a vikunyákat, ami figyelemre méltó fellendülés Higher a up, kihalás széléről. these give way to cloud forests perpetually kihívások azonban shrouded továbbra is in fennállnak. mist. Az éghajlatváltozás veszélyezteti a vikunyák számára nélkülözhetetlen magaslati gyepeket, miközben a bányászati műveletek egyre Higher inkább still behatolnak lie open élőhelyükre. A grasslands known populációk as közötti Paramo kapcsolatok or fenntartása Puna. továbbra is elengedhetetlen a genetikai egészséghez. And finally, above approximately nem csak a természetvédelmi sikertörténete, 16,400 hanem a feet, fenntartható vadgazdálkodás modellje is, the barren amely mind a rock helyi and populáció, ice of the mind az alpine zone ökoszisztémák javát appears, szolgálja, bizonyítva, hogy a megfelelő realm where védelemmel és only the kezeléssel most a vadon élő specialized fajok akár a organisms kihalás széléről is survive. talpra állhatnak. This Napjainkban az embernek verticality az andoki creates ökoszisztémákra gyakorolt extraordinary hatása biodiversity régiónként és within tengerszint feletti relatively small magasságonként drámaian horizontal eltér. distances. Az alacsonyabb lejtőkre intenzív nyomás nehezedik a A mezőgazdasági journey of terjeszkedés just miatt, 60 miles különösen a from base to kábítószertények miatt. summit
amelyek gyakran might felváltják traverse az as many óceánserteket. ecological transitions as a trip from Mexico to Canada. Következményeitől szenvednek, amelyek nehéz fémekkel Water flowing from the Andes sustains much of South America's human population and countless wildlife Az andoki species. gleccserek riasztó mértékben húzódnak vissza, Peru gleccser borítása pedig az 1970-es évek Glaciers óta több and mint high 40%-kal elevation csökkent. wetlands Ez a veszteség act veszélyezteti as mind a natural vadon élő állatok, reservoirs, mind a gleccserek olvadékvizétől függő releasing emberek water millióinak gradually vízellátását throughout ivóvíz the és year. öntözés céljából. A hydrological service of incalculable value. A kritikus élőhelyeket védi, miközben támogatja a Now, fenntartható turizmust. let's meet Az some ökoszisztéma remarkable szolgáltatási programok creatures that have kifizetései mastered kompenzálják life a in this felföldi vertical közösségeket a world, vízgyűjtő területek fenntartásáért, each amelyek az employing alföldi different városokat látják el strategies vízzel. to overcome Az the andoki páramó mountain's torony magasságaitól challenges. kelet felé tartunk, lejtmenetben a lejtőkön, ahol a köderdők A elnyelik a massive nedvességet az shadow amazonas glides erdők. across rugged A terrain, nagyobb Amazonasba ömlő folyókat követve egy olyan helyre with érkezünk, wings ahol a spread to geológiai their történelem full a Föld 10-foot egyik legkülönösebb span. táját hozta létre. An enormous black Hajnalhasadás bird nyílik az rides Amazonas rising thermal Az első currents with fénysugarak barely a átszűrődnek a flap. lombkorona rétegein, megvilágítva egy olyan világot, amely több fajnak Against ad the otthont, mint backdrop bolygón of bármely más snow-capped peaks, köd száll fel az erdő talajáról, ahogy a the Föld Andean legnagyobb trópusi condor esőerdője performs an felvidéken. aerial ballet that has played out over these mountains for millions of years. Az Amazonas. Több mint This 6400 is no kilométer ordinary hosszú, és bird. egy majdnem akkora medencét ürít ki. The mint az Andean Egyesült condor Államok is among the része. largest flying Az birds összes on ismert Earth, faj egy tizede él ebben az erdőben. with males Több mint weighing 40 up to000 33 Több mint pounds. 2,5 millió rovarfaj. Their size creates a paradox as they are too heavy to take off without assistance from either strong winds bolygónk tüdejében és a or Föld launching valahogy from ismert biodiverzitás elevated legnagyobb perches. tárházában. Yet once Az Amazonas airborne, 9 országon they átível, become de a masters szíve of Brazíliában efficiency, fekszik, ahol az esőerdő látszólag riding végtelenül thermal minden irányba. updrafts and mountain Itt winds. az életrétegekben virágzik. Condors A can sötét soar for erdőtalaktól a hours napsütötte without a lombkoronáig. single wing flap, Minden réteg a saját közösségeinek, covering saját over 100 specialistáinak, miles in a a saját day while mindennapi searching küzdelmeinek for ad food. otthont a túlélésért. This strategy minimizes energy expenditure in an environment where calories are precious and oxygen is limited. Ezek a víziutak kapuk a csodálatos és As the halálos condor évszámokra descends toward a rocky az árvizekes outcrop, haszályok idején a víz a distinctive feature becomes visible. The male's large, fleshy comb atop his bare head. A növények és állatok közötti kapcsolatok évmilliók Unlike alatt their fejlődtek. feathered Olyan bonyolult relatives, függőségeken teremtve, hogy condors egyetlen faj have elvesztése nearly számtalan featherless heads and necks. An adaptation for hygiene in birds that feed primarily on carrion. az alkalmazkodás mesterei. Their ecological role is that of nature's cleanup crew. Fekete rozettákkal pettyezett aranysárga With bundája exceptional tökéletesen eyesight, ábrázolja magát a pettyes fényben. They locate Tekintete dead rendkívül animals intenzitással across nézett. vast landscapes, Amerika legnagyobb macskája vadászik. then Ez convert egy nőstény decomposing jaguár, amely flesh 4 éve into korábban living közeledik a tissue, fajtárához. Közel which 90 is an milliós essential súlyával az service amazonasi that szárazföldi reduces ragadozók disease transmission semmi sem meri among megkérdőjelezni other a wildlife. A legtöbb macskafélével The ellentétben bird a lands jaguárok with nem surprising grace despite its A size. folyók egyrészt hozzáférés Powerful feet másrészt secure its vadászterületek position ezekhez erős úszók. as the hooked beak designed for tearing, not killing, Türelme legendás, begins mivel the órákig képes methodical mozdulatlanul process maradni, of várva a consuming a tökéletes dead pillanatot, hogy vicuna. lecsapjon. The
The condor's digestive system contains powerful acids that neutralize bacteria and toxins that would sicken most other animals. Unlike many birds of prey that reproduce annually, condors invest extraordinary resources in each offspring. Pairs mate for life and typically produce just one egg every other year. Both parents incubate the egg for about 2 months, then share feeding duties for the growing chick. The young condor will remain dependent on its parents for a full year, one of the longest childhood periods of any bird, before attempting its first flights. Even then, it may associate with its parents for several more years before reaching sexual maturity at age 8 or 9. This slow reproductive rate makes condors extremely vulnerable to population declines. When adults are lost to poisoning, hunting, or collisions with power lines, the species cannot quickly recover. Once ranging throughout the Andes from Venezuela to Tierra del Fuego, condors have disappeared from significant portions of their historic range. Fewer than 10,000 adults remain in the wild, with their status ranging from vulnerable to critically endangered depending on the region. Conservation efforts now focus on reducing deliberate and accidental poisoning, a persistent threat when condors consume carcasses of livestock that were treated with veterinary medications or deliberately poisoned to control predators. Captive breeding programs have successfully reintroduced condors to areas where they had disappeared, though challenges remain. The condor holds profound cultural significance for Andean peoples, who have revered it for millennia as a messenger between the earthly world and the heavens. In traditional cosmology, the condor represents the upper world in a trinity completed by the puma and the snake, as they soar effortlessly through the thinnest air. Andean condors embody freedom and mastery of the vertical dimension, living symbols of these magnificent mountains and their enduring power. Morning mist clings to a steep forested slope high in the Andes. A napsárgán át az epervörösig terjednek, figyelmeztetésül szolgálnak a potenciális ragadozók számára. From the tangled vegetation, amelyet aposzematizmusnak neveznek, a dark shape emerges. Rounded ears frame a face marked by distinctive cream-colored rings around the eyes with facial patterns as unique as human fingerprints. This is the spectacled bear,
A fogságban nevelt békák soha nem válnak South mérgezővé. America's only surviving bear species kis vízmedencékbe, and the amelyek last magasan a fák remaining között short-faced bear on Earth. A living Minden ebi relic halat a whose saját apró ancestors medencéjébe once helyeznek, ami dominated kiküszöböli a the testvérek continent's közötti versengést, landscape. de egy másik kihívást is teremt. A táplálék hiány. Unlike their A northern megoldás: a cousins, nőstény rendszeresen meglátogatja az ebi halakat, és megtermékenyítetlen spectacled petéket rak le bears are táplálékként, primarily amíg a vegetarian, metamorfózis be nem fejeződik. with Ezeknek a plant békáknak a matter jövője comprising bizonytalan. up to Bár jelenleg nem 95% of their veszélyeztetett, diet. speciális élőhelyi igényeik sebezhetővé teszik Powerful őket az jaws and éghajlatváltozással molars és az easily erdőirtással process szemben. tough fibrous Korlátozott vegetation. elterjedésük és speciális táplálkozási szükségleteik Front paws with megakadályozzák long őket abban, curved hogy claws egyszerűen serve as átköltözzenek, precision ha erdei tools for élőhelyüket érinti a harvesting változás. fruits, berries, and the tender hearts of bromeliads. Talán a legaggasztóbb az illegális állatkereskedelem. Though not built Feltűnő for színeik pursuing értékes gyűjtői prey, darabokká teszik őket, és these évente bears ezreket csempésznek ki occasionally Dél-Amerikából supplement a their jogi védelem diet ellenére. with small mammals, Speciális birds, étrend and hiányában insects a when fogságban tartott opportunity békák elveszítik presents. mérgező tulajdonságaikat, de ritkán szaporodnak Their most sikeresen. impressive feeding A mérges nyírbéka arra adaptation emlékeztet minket, is a hogy az talent for Amazonasban még a legkisebb constructing teremtmények is feeding rendkívüliek platforms lehetnek. in trees, breaking and Napfelkelte egy bending kanyargós szakaszon branches az to esőerdő create mélyén. stable A surfaces mozdulatlan where víz they can visszatükrözi a rest, környező fákat, míg nem a felszíne while consuming fröccsenések, fruits forkantások otherwise és magas out hangú of sikolyok reach. kavalkádjában tör ki, amelyek visszhangoznak a vízen. Standing Egy about óriás 5 vigracsalád, feet a tall világ when legnagyobbja, upright, jellegzetes vidámságukkal hirdeti spectacled jelenlétét. bears are modest Ezek a társas sized compared to emlősök akár grizzlies 1,8 méter hosszúak, or és több mint polar 32 bears. kilogramot nyomhatnak, az Amazonas Yet in the leghangosabb és Andean leglátványosabb ecosystem, lakói közé tartoznak. they function Ez a as család egy engineers, domináns creating költőpár volt, és clearings az and elmúlt 2 évben trails that született benefit kölykeikből áll. countless other Összesen 8 species. vidrából. Kecses, barna testük rendkívüli kecsességgel siklik a vízen, Seeds passing míg a through jellegzetes their fehér torok digestive mintázat egyedi systems azonosító germinate jelként more szolgál, amely successfully, lehetővé teszi a kutatók és maguk a vidrák számára az egyedek making them felismerését. important dispersers of many A világ plant minden táján species. élő, visszahúzódó rokonaikkal ellentétben az óriás amazonasi vidrák Now the nappal bear aktívak. approaches a Komplex stream, társadalmi struktúrájuk, a powerful családi muscles kötelékek köré visible épül, beneath the amelyeket az shaggy állandó black fizikai coat. kontaktus, a hangadás és a Though not kooperatív vadászat specialized erősít meg. swimmers like A brown család most bears of the hirtelen north, elszántsággal mozdul. they Vadászalakzatot readily alkotnak. enter water to Összehangolt cool csapatként off dolgoznak or to sekély vízben, harvest szűk helyekre aquatic terelve a plants. halakat. Érzékeny bajuszuk Their a legkisebb remarkable mozgást is climbing érzékeli a abilities zavaros allow vízben. them to scale Erős trees with úszóhártyás surprising lábaik speed, robbanásszerű sebességet kölcsönöznek despite nekik, weighing amely up to elől kevés hal tud elmenekülni. 340 pounds. Egy óriási pirarukú fajt, Unlike a many világ egyik bears, legnagyobb édesvízi halát spectacled észlelt. bears do not Több mint 2 hibernate. méter hosszú, ez az ősi, levegőben The szálló hal relatively túl nagy lett stable volna ahhoz, climate of hogy the egyetlen vidra tropical elkapja. Andes De ezért élnek az eliminates óriás the need vidrákcsoportok. for extended winter dormancy. 3 kifejlett egyed különböző szögekből Instead, közeledett feléjük, They felváltva remain fárasztva ki a hatalmas active halat. year-round, Amikor a pirarukú a though felszínre they jön may levegőért, become ami less primitív mobile during légzőrendszerének periods of elengedhetetlen reduced része, food a vidrák availability. megindítják utolsó támadásukat, és zsákmányukat a parton Female lévő, bears give letaposott birth to növényzetből álló 1 or 2 táplálkozó helyre cubs in vonszolják. secluded dens, A család közösen táplálkozik, often egyértelmű located in hierarchia határozza caves meg, or hogy ki hollow eszik először. trees. A domináns nőstény foglalja el a Cubs kiváltságos remain with helyzetet, their míg a mother fiatalok for up kivárnak to a a sorukra. year, Ennek ellenére mindenki learning megkapja a részét, critical és ez az survival együttműködő skills vadászati before megközelítés striking out biztosítja on az their egész own. család fennmaradását. Minden vidra család This több extended kilométerre kiterjedő dependency területet tart fenn egy period folyó makes vagy tó population partján, recovery amelyet jellegzetes slow szagló when dombok adult jelölnek, females amelyek are szaglás lost. útján jelzik a belépés tilos jelzést. Historically Területük partjai ranging mentén from több western odút építenek Venezuela to vízalattól northern és rendszeresen Argentina, mozognak közöttük.
spectacled bear populations have Az declined óriás vidrák egykor az dramatically. Amazonas medence nagy részén, és azon túl is elterjedtek Today, voltak. De fewer populációjuk than drámai csökkenés 10,000 mutatott. remain, Az 1970-es évekig fragmented into isolated populations with limited genetic exchange. Napjainkban az élőhelyek pusztulása és The a vízszennyezés jelenti IUCN a lists legnagyobb them as veszélyt. vulnerable, Az illegális though aranybányászatból some származó local higany különösen populations pusztító, qualify mivel as szennyezi azokat a endangered. halakat, amelyektől ezek a csúcsragadozók The függenek, bear's és primary felhalmozódik a threat szövetekbe, is habitat ahol a loss as bányászati cloud műveletek a forests are folyópartokat cleared holdbéli for tájakká alakították, agriculture a vidrák teljesen timber, eltűntek. and mining. Mivel kevesebb, mint Human 5000 bear példány conflicts él a occur vadonban, where ezeknek a remaining karizmatikus forest állatoknak a jövője fragments a tét. border farmland, A védett területek, ahol leading tilos a to vadászat és a retaliatory bányászat, killings jelentik a when legnagyobb bears reményt a damage túlélésükre. crops. E rendkívüli állatok mindennapi élete Though rávilágít protected egy by fontos law igazságra throughout az their Amazonas range, vidékéről. Itt a víz és a föld nem enforcement in különálló remote birodalmak, mountain hanem regions összekapcsolódnak. remains challenging. Ami az egyikben történik, elkerülhetetlenül Hope for kihat a these másikra. remarkable Ez egy bears olyan tanulság, amelyet lies mi, in creating emberek, csak most protected kezdünk corridors megérteni. that connect isolated Az populations, amazonasi esőerdő legalább 55 and millió in éve working létezik. with Így local ez a föld communities to legváltozatosabb develop biodiverzitása. Az bear-compatible elmúlt 50 évben agricultural azonban az practices, emberiség teljes területének közel 20%-át where pusztította el. ecotourism terület provides nagyobb economic inflációország. incentives for A fő hajtóerő conservation. továbbra is a mezőgazdasági terjeszkedés, különösen az Attitudes toward állattenyésztés és a bears have szójavak improved termelés. A folyamat significantly. kiszámítható mintát követ. A favágók As the értékes fát only termelnek bear ki, species a fennmaradó in növényzetet South elérhetik a America, föld megtisztítása the érdekében, és spectacled legelőtt vagy bear növények váltják fel az occupies a őserdőt. unique evolutionary oka and reményre. ecological Az őslakos niche. közösségek, akik Their évezredek óta őrizték continued ezeket az presence in erdőket, the most érik Andean el cloud területi jogaik forests elismerését. is both Az biologically Amazonas és a tőle essential függő rendkívüli élőlények and sorsa a culturally ma meghozott significant. döntésektől függ. Az egyértelmű, hogy az erdő védelmével nem csak a Higher vadvilágot still védjük, in hanem az the éghajlat Andes, stabilitását is, amelytől minden élet függ. above the tree line where vegetation grows Ahogy sparse a and hatalmas winds Amazonas folyó blow folytatja útját constant, kelet felé, végül találkozik az a Atlanti group of óceánnal, és elegant olyan üledéket rak camelids le, moves amely with több ezer mérföldet deliberate utazott az grace Atlanton. across the open De most utunk délre landscape. visz minket, egy rendkívüli vizes élőhelyre, ahol a víz és a föld tökéletes egyensúlyban létezik. Their fine cinnamon-colored wool Brazília, glows Bolívia in és the Paraguay intense egyes részein elnyúló high-altitude hatalmas sunlight. szezonális vizes élőhely az éves áradások ritmusára vibrál. These are Az esős hónapokban vicuñas, ennek a hatalmas síkságnak the akár smallest 80%-a and is most víz alatt. delicate of South Ahogy a víz America's visszahúzódik, camelid tavak, species. csatornák és szigetek mozaikja jelenik meg, létrehozva a bolygó Wild egyik leggazdagabb ancestors of vadvilág domesticated Ez a alpacas, Pantanal a bolygó they have legnagyobb trópusi inhabited vizes élőhely. these harsh A highlands for sűrű millions amazonosi of lombkoronával years, ellentétben, amely gyakran eltakarja az developing állatvilágot, itt az remarkable állatok látványos adaptations for koncentrációban life gyűlnek at össze a elevations vízforrások körül, between amelyek a száraz 10,000 évszakban and fogynak. 16,000 A feet. bőség és szűkösség, az árvizek és az asszályok Moving természetes with the körforgása watchful évmilliók óta alertness formálja of az prey életet. animals, Az állatok the rendkívüli herd stratégiákat maintains fejlesztettek precise ki, hogy formation boldoguljanak ebben with a family folyamatosan groups változó tájban, consisting of ahol a az dominant alkalmazkodás nem male csak előnyös, hanem elengedhetetlen a túléléshez. with several females and their young, Itt elmosódnak a víz és a szárazföld while határai. bachelor A halak males elárasztott erdőkben úszkálnak. form A separate madarak fákon groups at the fészkelnek, de a periphery. vízben táplálkoznak. Mindkét A környezethez designated alkalmazkodott sentinel emlősök uralják a tájat. Often Üdvözöljük stands a guard Pantanalban, on high ahol Dél-Amerika ground, legnagyobb vadvilág koncentrációja gyűlik össze. ready to sound a Látványos demonstrációt whistle-like nyújtva a alarm at the természet first ellenálló sign of képességéről. danger. What makes A vicuñas Pantanal truly kiszámítható éves ciklus remarkable szerint működik. is their Novembertől physical márciusig a nyári esőzések adaptation to átalakítják a extreme tájat. A folyók conditions. megáradnak,
és a vízszint az Their árterületen elérheti a wool, 3 métert which is vagy the többet. finest of Sok any szárazföldi animal állat at just elszigetelt 12 szigeteken microns in magasabb tereken talál diameter, menedéket. Aztán áprilistól provides októberig insulation beköszönt a száraz against évszak. temperatures A vízszint that csökken, fluctuate és a from halak freezing egyre kisebb nights to medencékben scorching koncentrálódnak. days. Ez a természet egyik legnagyobb látványosságát idézi. Blood with high hemoglobin content efficiently extracts oxygen from thin air. And specialized footpads minimize impact on fragile Az vegetation. árvizek tápanyagban gazdag üledéket raknak le a síkságon, Now ami the a herd víz approaches a small visszahúzódásakor stream. bullanövényzet növekedését ösztönzi. Unlike most A animals váltakozó that nedves és require száraz daily fázisok water, változatos élőhelyeket hoznak vicunas létre, have amelyek evolved rendkívüli remarkable fajsokféleséget efficiency támogatnak. and are able to extract sufficient moisture from the vegetation they consume during periods when water sources freeze. És dagája által meghatározott világban való Their boldoguláshoz. split upper lip functions as a precision A harvesting reggeli tool, nap őskori tájat világít meg. selecting only the most nutritious parts of the tough grasses that other grazers cannot Páncélos hátuk utilize. áttöri a víz felszínét. Bordás farkuk lötyögve This mozog selective előre-hátra. feeding prevents Kúpos fogakkal teli overgrazing, erőteljes állkapcsuk pedig ősi türelemmel várakozik. which is important Ezek in an jakarék ecosystem hajnálók, a where világ leggyakoribb vegetation krokodiljai, grows amelyek slowly elképesztő due to számban harsh gyűlnek össze, ahogy a conditions. Pantanal vizei apadnak. Rather than consuming plants to the ground like domestic de közelebbről livestock, megvizsgálva felfedhető a társadalmi vicunas hierarchia clip just the működése. tops, A legnagyobb allowing hímek, rapid némelyikük több mint regrowth. 3 méter hosszú, a parton foglalják el a főhelyeket. Movement in A the kisebb egyedek distance kénytelenek catches the kevésbé kívánatos sentinel's helyeket keresni, attention. vagy víz alatt maradni. A puma, Az which esős is the évszakban a kajmánok vicuna's széles körben primary elszóródnak az predator, elárasztott approaches tájon, from de ahogy a víz downwind. visszahúzódik, ezrével gyűlnek össze The állandó alarm vízfelületek. call sounds immediately, Ez a koncentráció kulcsfontosságú and the ökológiai herd funkciót tölt be. executes a practiced Táplálkozási escape őrületük strategy. megakadályozza, hogy a halak túlságosan elszaporodjanak Family ezeken a groups korlátozott helyeken. cluster tightly Most, hogy a reggeli together while hőmérséklet running, emelkedik, az anyagcsere making felgyorsul. it difficult Egy for the aligátor predator robbanásszerű to sebességgel isolate ront rá, és individuals. állkapcsával rácsap egy túl közel kerülő harcsára. Their slender A támadás legs, pontossága ending in rácáfol, a padded hullők órákon át two-toed tartó, feet, látszólag propel letargikus them testtartását. across rocky terrain at Sok speeds ragadozóval approaching ellentétben, 30 amelyeknek miles per üldözniük kell a hour. zsákmányukat, az aligátorok energiatakarékos Evolution lesből has támadnak. favored lighter bodies and Hónapokig is longer túlélhetnek a legs in diadós this étkezések species, között, sacrificing elengedhetetlen power for the alkalmazkodás egy speed olyan and ragadozó agility számára, needed amelynek to escape táplálékforrásai predators drámaian in open ingadoznak az évszakok terrain. változásával. The vicuna's history A contains szaporodási both időszakban a tragedy hímkajmánok and mély hope. infravörös rezgéseket bocsátanak ki, amelyek láthatóan Revered by visszhangoznak the a víz Inca, felszínén. who Ezek a considered them megnyilvánulások sacred, megalapozzák dominanciájukat és vonzzák a nőstényeket. vicunas could Párzás only be után a nőstények captured, halom alakú shorn fészket and építenek released növényzettel, during ahol special a bomlás hője kikölti ceremonies. a petéiket. Amikor a peték Their kikelnek, wool was reserved körülbelül 70 nap exclusively elteltével for a nőstény royalty, félelmetes állkapcsa, amely with képes killing a teknős páncélt és vicuna emlős csontokat punishable by összetörni, a death. finom precizitás eszközeivé válik. Óvatosan This feltöri a protection petéket, hogy collapsed kiszabadítsa az following ellenálló the Spanish fiókákat, majd a 20 conquest. cm hosszú fiókákat a szájában a vízbe viszi. By the Körülbelül 1960s, egy évig a közelben marad, unregulated reagálva hunting fiókái had reduced the vészhívásaira. population Ez a from szülői several gondoskodás million jelentősen javítja a túlélési to arányokat just egy olyan 6,000 környezetben, ahol a ragadozók individuals. alig várják, hogy elfogyasszák a sebezhető utódokat. Facing imminent extinction, A jaguárok kajmánok vicunas egykor received intenzív vadászati urgent nyomásnak voltak kitéve a international bőrük miatt, protection. és az 1960-as és What followed 1980-as évek became között one of több millió conservation's életet öltek meg. great success A stories. védelem elnyerése óta Under populációjuk strict figyelemre protection, méltóan körülbelül 10 millió populations egyedet ér rebounded vissza, to over ami ritka természetvédelmi 350,000 sikertörténet a today. krokodilok körében.
Ez a siker azonban új kihívásokkal Innovative is jár. management programs now allow controlled harvesting of wool from live animals, interakció is. Különösen a pantona providing felföld nagy income részét to elfoglaló indigenous tanyák. communities, A legtöbb while tenyésztő ma már maintaining felismeri, hogy a sustainable kajmánok minimális populations. veszélyt jelentenek a felnőtt szarvasmarhákra, és Once every valójában 2 a legelőkért a years, szarvasmarhákkal versengő local kapibara communities populációk conduct a szabályozásával chaku, hasznot which is a húznak tenyésztési traditional műveletekből. roundup, where vicuñas are carefully herded Ami into igazán temporary rendkívüli teszi ezeket az corrals, ősi hüllőket, az shorn, ökológiai jelentőségük. and released Csúcsragadozóként szabályozzák a unharmed. halpopulációkat. Fészekrakó A halmai single magaslatú animal mikroélőhelyeket produces hoznak just létre 8 a ounces növények of számára wool, árvizek idején. explaining why this luxurious fiber remains one of the most expensive Sok in the szempontból world. ökoszisztéma mérnökök, akiknek This jelentése sustainable use model has transformed vicuñas from competitors for grazing land into valuable community assets, Ez az dramatically reducing poaching and habitat conversion. hatalmas, enyhén felfelé ívelt, hegyes csőre ugyanolyan Biologists now jellegzetes, consider mint vicuñas teljesen a kopasz, species vöröses of feje és least nyaka. concern. Ez a Jabiru gólya, A Dél-Amerika legmagasabban remarkable repülő recovery madara from és a the Pantanal brink of ökológiai extinction. Miközben a gólya megfontolt léptekkel Yet halad challenges térképben, remain. vörös szemei éberen keresnek minden mozgást a felszín alatt. Vadászati stratégiája Climate a türelemre change és a threatens the pontosságra high támaszkodik. altitude Ez egy grasslands speciális vicuñas megközelítés, depend amelyet az upon, evolúció több millió évén át csiszolt. while mining operations increasingly A Jabiru encroach on megtermelés their elképesztő habitat. sebességgel támad. Hatalmas csőre a víz alá Maintaining merül, majd egy vonalú connectivity hallal a between végére fúródva populations emelkedik. remains Egy ügyes essential for bólintással a genetic gólya áthelyezi health. zsákmányát, és egészben lenyeli. The vicuña represents A not Jabiruk just a opportunista conservation állatok, amelyek success, étrendje az évszakok változásával változik. but a model Árvizek for idején sustainable halakra, békákra wildlife és vízi management that gerinctelenekre benefits koncentrálnak. both local Amikor a víz people visszahúzódik, and elszigetelt ecosystems. tavakban partra vetődött halakat keresnek. A proof szárazabb that with hónapokban proper kígyókat, protection and kisemlősöket, management, sőt aligátorfészkek petéit is fogyasztják. wild Ez az species étrendi can rugalmasság recover kulcsfontosságú even a from the túléléshez brink of a Pantanal extinction. ingadozó körülményei között. A specialistáktól eltérően, akik Today, meghatározott human táplálékforrásokra impact on támaszkodnak, a Andean Jabiruk bármilyen ecosystems rendelkezésre varies álló dramatically erőforrást by kihasználhatnak, region and miközben a táj elevation. háttérből száraz szavannává, majd visszaalakul. Lower slopes face intense Magasan egy pressure hatalmas from fán, távol a agricultural földi ragadozóktól, expansion, egy pár Jabiru őrzi fészkét, particularly egy hatalmas coffee ágakból álló plantations platformot, that amely közel 2 often méter replace átmérőjű native és több forest. 100 kilogrammot nyomhat. Ugyanaz a fészek évtizedekig Middle használható, és elevations minden évben suffer nagyobb from lesz, ahogy a pár új unsustainable anyakkal logging gyarapszik. and mining Mindkét szülő operations közösen költi ki a fészket, that amely általában contaminate 2-4 watersheds tojást with tartalmaz. heavy metals Amikor a and fiókák processing kikelnek, tehetetlenek, chemicals. és teljesen a szüleikre támaszkodnak, akik At felváltva higher hozzák vissza a elevations, kiökrendezett climate táplálékot a change fészekbe. poses the most severe threat. A szülők körülbelül 4 Andean hónapig glaciers are gondoskodnak retreating at növekvő alarming fiókáikról, amíg azok ki nem rates, and repülnek. Peru's Ennek glacial ellenére a coverage Jabiru has továbbra is a diminished by felnőttekre more than támaszkodnak, 40% akik since the vadászati technikákat tanítanak meg nekik, 1970s. mielőtt teljesen önállóvá válnának. Az This éves loss szaporodási ciklus threatens pontosan water egybeesik a supplies száraz for both évszakkal, amikor a wildlife zsákmány egyre kisebb vízfelületekben and the koncentrál. millions of people Ez biztosítja a dependent maximális on glacial táplálékbiztosítást, meltwater amikor a fiatalok for nevelésének drinking energiaigénye a and legnagyobb. A irrigation. Jabiru populáció a 20. században Yet jelentősen innovative csökkent a conservation vizes élőhelyek efforts kiszáradása és a vadászat. offer hope. Ma körülbelül 5000 The fennmaradt creation of egyeddel protected természetvédelmi areas like szükségletekre Peru's szolgál. Huascaran National Pantanal az Park utolsó erődítményük, safeguards amely critical elterjedési habitat területek legnagyobb while szaporodó supporting populációjának sustainable tourism. A
természetvédelmi erőfeszítések Payment most for a madarak ecosystem fészkeléséhez services szükséges programs hatalmas compensate és a highland természetes communities áradási for ciklus maintaining fenntartására watersheds that összpontosítanak, amely supply növeli a water to táplálék lowland biztosításukat. cities. A régió gazdálkodói és állattenyésztői egyre inkább From the felismerik ezeket a towering csodálatos heights madarakat, of the mint Andean természetes Paramo, szövetségeseiket, amelyek szabályozzák a our mezőgazdasági journey now kártevő takes us populációját. eastward down A Jabiru a slopes, Pantanal egyedi jellegét példázza, where egy olyan cloud élőlény, forests amely catch tökéletesen moisture from alkalmazkodott a Amazonian szárazföld és a air víz közötti masses, változó határvonal kihasználásához, képes following hatalmas rivers that will távolságokat megtenni, eventually join the mégis great szorosan kötődik Amazon. ehhez a figyelemre méltó vizes élőhelyhez, a We túlélése arrive at a érdekében. place where geological history has created one of Earth's most Jellegzetes unusual torkantás visszhangzik a nyugodt landscapes. folyómederben. Pillanatokkal később a víz felszíne megtörik, amint gyors egymás utánban fényes Dawn barna fejek breaks over bukkannak elő. the Amazon. Kíváncsi szemek fürkészik a partot, érzékeny bajuszuk a legkisebb mozgást is észleli. Az First óriás folyami light vidrák filters visszatértek through kedvenc layers of vadászterületeikre, canopy, és egy 8 egyedből álló család illuminating a céltudatossággal world mozog that houses víziterületükön. more species Ezekkel than a rendkívüli anywhere else on emlősökkel our az planet. Amazonasban találkozunk, de sehol sem érik el nagyobb sűrűségüket, mint a Pantanalban. Itt a halak szezonális Mist koncentrációja rises a from száraz the hónapokban forest ideális floors, vadászati the greatest feltételeket teremt ezeknek a rainforest on Earth specializálódott awakens. ragadozóknak. A család A minden tagja river egyedi like fehér a torok great mintázattal brown rendelkezik, serpent ami carves egyfajta through the természetes green címke, és segít expanse. fenntartani a társas kötelékeket a csoporton belül. The Nagyon hangosak, Amazon, és folyamatosan kommunikálnak egymással. Összetett over hangrepertoárjukon 4,000 keresztül. miles A long, halk draining a érintéstől a több basin száz nearly méterre the is hallható size of riasztó the kiáltások. continental United A család most States. vadászati alakzatban szétszóródik, élő hálót hozva 1/10 létre, of amely all kevés known menekülési species útvonalat kínál a halaknak. Call Egy this nagy harcsa forest elmerült az home. elmerült ágak alatt, és 3 vidra gyűlik össze egyszerre. A hal páncélozott lemezei és éles védekező tüskéi ellenére a vidrák Over koordinációja 40,000 lenyűgözőnek plant bizonyul. species. A sikeres vadászok egy kijelölt piknikező helyre More than viszik zsákmányukat 2.5 egy million megtisztított parti insect területre, ahol a species. család rendszeresen összegyűlik, hogy nagyobb zsákmányt Thousands fogyasszon of el. birds, Meglepően finom, részben mammals, úszóhártyás ujjakkal rendelkező kezek válnak a reptiles and halakkal, miközben a amphibians. vidrák egyenesen ülnek, szinte emberi Many testtartásban, still és welcome to the Amazon rainforest. az óriás folyami The vidrák lungs of our aprólékosan őrzik planet területüket, and the amely a greatest Pantanalban showcase jellemzően of mintegy 30 biodiversity négyzetkilométernyi Earth has vízizet ever foglal known. magában. Jellegzetes szakhalmokkal jelölik a The határokat, Amazon és stretches erőteljesen védik across ezeket a 9 területeket a countries, szomszédos családoktól. but Az its összecsapások heart során lies in egész Brazil. csoportok mutatnak be látványos szinkronuszást, hangadást és fizikai testtartást. where the Minden forest család seems több víz to alatti extend bejárattal forever rendelkező in all odúk épít a területük directions. partjai mentén. Ezekben az odúkban nagy, Here vízfeletti life kamrák exists in találhatók, ahol a layers. vidrák alszanak, és ahol a nőstények együtt kölyökből álló almokat hoznak világra. From the dark Az egész forest család floor részt vesz to a the kölykök sunlit nevelésében, canopy az far idősebb testvérek above. gyakran babysitterként szolgálnak, amíg a szülők vadásznak. Each layer hosts A its Pantanal own esős évszakában communities, a vidráknak tovább kell terjeszkedniük, mivel a halak Its own szétszóródva terjednek az specialists. elárasztott tájon. A száraz évszak megkönnyíti its a own vadászatot, daily de struggles fokozza a for versenyt, mivel a survival. ragadozók a fennmaradó vízfelületekre koncentrálnak. Ez az éves ciklus arra Rain kényszeríti falls a here vidra almost családokat, daily hogy up to folyamatosan a 9 változó feet körülményekhez each year, igazítsák feeding stratégiájukat. countless rivers and Az óriás streams vidrák, that amelyek pulse egykor through the Dél-Amerika nagyobb forest like folyórendszereiben veins. történelmi elterjedési területük nagy részéről eltűnt. These waterways are Pantanalban highways a fő for erősség, creatures both bár még ott is egyre magnificent nagyobb and fenyegetéssel deadly. néznek szembe. Through flood and aranybányászati drought, the műveletekből cycle származó of higanyszennyezés water különösen shapes veszélyes, everything. mivel ezek a csúcsragadozók felhalmozzák a szennyezett halakból What származó makes the méregeket. Amazon truly mezőgazdasági extraordinary lefolyások okozta isn't élőhelyek just its pusztulása, scale, but természetes its vízfolyásokat megzavaró complexity. gátak
és a halászokkal való alkalmi konfliktusok The relationships between plants and animals here have evolved over millions of years, világszerte talán kevesebb, mint 5000 creating példányi él. dependencies so intricate that the loss of one species can affect Komplex countless társadalmi others. felépítésük és speciális élőhelyi igényeik különösen Now let's sebezhetővé meet teszik some of the őket a most környezeti változások remarkable szemben. inhabitants of this green labyrinth. Each a master of adaptation in their A own way. pantanal szezonális áradásai évszázadokon át akadályozták az intenzív emberi fejlődést. A hagyományos állattenyésztés, amelyet több mint 200 éven át folytattak természetes gyepeken a száraz időszakokban, viszonylag stabil együttélést A biztosított a muscular vadvilágban. form moves Valójában sok silently tanya through the akaratlanul is védte az undergrowth. élőhelyet azáltal, hogy megakadályozta az intenzív Golden mezőgazdaságra coat való dappled with áttérést. black Ez rosettes az egyensúly provides most veszélybe perfect került. camouflage in the dappled 2020-ban light. katasztrofális erdőtüzek pusztítottak Eyes a pantanál focus mintegy forward with 30%-án, ami unwavering példanélküli intensity. katasztrófa, ami mind az éghajlatváltozáshoz, The mind a largest változó cat in the földgazdálkodási Americas gyakorlatokhoz is on the kapcsolódik. hunt. Azokat a területeket, amelyek korábban néhány évtizedenként This égtek is le, a female szokatlan intenzitású jaguar, lángok emésztették fel, pusztítva a approaching vadon her élő állatok prime at populációját. 4 years old. At Pantanal nearly jövője a 200 fejlesztési nyomás és pounds, a pótolhatatlan she ökológiai represents the értékének apex egyre of növekvő Amazonian elismerése között land egyensúly. predators. A Föld egyik legnagyobb biodiverzitási Nothing here rezervátumaként dares és challenge jelentős her széndioxid reign. megkötőként védelme nem csak regionális, Unlike most hanem globális cats, prioritást is jelent. jaguars A don't Pantanal fear hatalmas vizes water. élőhelyeiről utunk most nyugat felé és felfelé In vezet a fact, kontinens they tetejére, embrace ahol az it. élet alkalmazkodott a Föld egyik legnehezebb környezetéhez. Rivers are highways and hunting grounds Dél-Amerika for déli these csücskében, powerful ahol a kontinens swimmers. hirtelen elkeskenyedik, egy szél, jég és elszigeteltség által She formált vidék. pauses at the water's Hatalmas edge, cseppék húzódnak a távoli horizontig. every A zord sense hegycsúcsok alert. áttörik a makacsfelhőket. A gleccserek, Her a múlt patience is jégkorszakainak legendary maradványai as she még can mindig remain völgyeket motionless vágnak, és for jéghegyeket hours, szakítanak jeges tavakká. Ez waiting Patagónia, for the egy perfect 700 000 moment to négyzetmérföldes strike. régió, amelyet Argentína és Chile oszt A meg, ripple in és the amely a water déli félteke catches egyik her utolsó nagy attention. vadonja. Itt az élet a természet törvényei szerint virágzik. A A szél caiman, meghaladhatja az a óránként crocodilian 160 nearly kilométert, her own átfúj a size tájon, slides és just formálja mind a beneath the terepet, mind az surface. azt benépesítő élőlényeket. A For hőmérséklet most drámai predators, ingadozik, néha akár 30 fokot is this elérhet armored egyetlen nap alatt. reptile would be too A dangerous csapadékmennyiség to consider a keleti as sivatagi prey, körülményektől a bolygó legcsapadékosabb erdőinek but the mindenkéig jaguar terjed. is different. She Ez a zord calculates környezet distance, rendkívüli alkalmazkodásokhoz vezetett az timing, itt élő növények és állatok angles of körében, approach. specializált stratégiákhoz a túléléshez olyan körülmények Then, között, amelyek elnyomnák a in an kevésbé ellenálló explosive életformát. burst of power, Üdvözlünk Patagóniában, she ahol a launches túlélés into nem the csak water. erőt, hanem találékonyságot is igényel. Ahol az Powerful élet jaws halálszólag lehetetlen clamp esélyek directly ellenére onto is the fennáll. caiman's skull, Patagónia zord precisely szépsége where the összetett spine geológiai meets the történelem brain. eredménye. A tektonikus lemezek ütközése az The Andok bite hegyvonulatait a force, nyugati which is szél the mentén strongest hajtotta of előre, any miközben a cat jégkorszakot a régió relative nagy to részét size, ismételten jéggel borították be. drives Ahogy a gleccserek specialized előre nyomultak canine és teeth visszahúzódtak, through formálták a bone. tájat, létrehozva a ma látható lenyűgöző képződményt. The jaguar's A hunting régió technique éghajlatát, is a déli unique félteke among magas cats. szélességi fokait körülvevő uralkodó nyugati Rather than the szélvonalában throat elfoglalt bite helyzetet favored by határozza. lions, Ezek a szelek nedvességet gyűjtenek a csendes óceán felett, eső és or the hó suffocating formájában grip lerakják azt used a by nyugati leopards. Andokban, majd száraz levegőként kelet felé folytatják útjukat, esőárnyékot hozva létre. Jaguars amely have Argentína nagy evolved a részét félszakasz direct körülmények kill között method, hagyja. a skull-piercing Ez a meredek bite that környezeti gradiens dispatches a prey nyugati mérsékelt övi instantly. esőerdőktől a keleti széljárt a sztyeppékig jellegzetes élőhelyeket Now, hoz létre, dragging amelyek her speciális massive növény prey és from the állatközösségeket water. támogatnak.
Ismerkedjünk She'll meg carry it into the protection of dense vegetation to feed without competition. A föld egyik legnehezebb környezetében való A boldoguláshoz. successful hunt means she won't need to kill again for several Patagónia atlanti days. partvidékén egy különös utazó teszi meg napi útját. Jaguars live solitary lives, szárazföldi mozgása határozottan esetlen, with females occupying territories of roughly 25 square Ez a Magellán miles. pingvin egy figyelemre méltó madár, They amely mark két their világot köt össze boundaries azzal, with hogy a víz alatt scrapes, egy nyíl kecsességével urine repül, and miközben a feces szárazföldön komikusan idegennek that tűnik. warn other Körülbelül 60 jaguars to keep centiméter their magasak, és akár distance. 7 kilogrammot is nyomhatnak ezek a közepes méretű pingvinek, amelyek Dél-Amerika Only déli during csücskének hideg brief vizeiben mating és periods partvidékén do élnek. these solitary Antarktiszi hunters rokonaikkal tolerate ellentétben, company. amelyek a kontinens legmostohább körülményeivel néznek What szembe, makes a jaguars Magellán pingvinek truly a pingvin család remarkable mérsékeltebb alkalmazkodását képviseli. is their adaptability. Ami ezeket They a madarakat hunt more than rendkívülivé teszi, 85 az different kétélző életmódjuk. species, Szárazföldön sebezhetőnek és esetlennek tűnnek. from tiny agoutis to massive tapirs, Az evolúció során áramvonalassá vált testük From minimális fish to ellenállással monkeys. hasítja át a hullámokat. A levegőben való repülésre From alkalmatlan river szárnyaik turtles erőteljes to viszonyokká deer. válnak, amelyek több mint 45 méteres This mélységbe repülnek. flexibility allows them to survive where more specialized predators might Kellemetlenség fail. azonnal megszűnik. Összehangolt Yet egységként even these merülve, magnificent lenyűgöző cats fürdőséggel üldözik a face kis mounting alakjait. threats. Fekete-fehér színezetük tökéletes álcázásként Habitat szolgál. loss has Sötét eliminated hátuk felülről nézve jaguars from beleolvad az over óceán 40% of míg their fehér hasuk historic alulról nézve range. eltűnik a csillogó vízfelszín mögött. Poaching continues despite legal Ezek a vadászutak akár protections, 48 kilométerre is elnyúlhatnak a parttól, és egész nap tarthatnak, and as miközben a human madarak a settlements táplálkozási expand csúcsidőszakokban deeper akár into 1 the kilogramm halat és Amazon, tintahalat is elfogyasztanak naponta. Ez a conflicts bőséges become táplálékkészlet inevitable. lehetővé teszi számukra, hogy felhalmozzák a szükséges Conservation zsírtartalékokat efforts now a szaporodás focus és on vedlés alatti creating időszakos protected bőrök corridors túléléséhez. that allow jaguars to move between és a párok isolated jellemzően forest évről évre újra fragments. egyesülnek ugyanabban az üregben, miután hónapokat töltöttek külön Their a tengeren. future depends on our willingness to share the landscape with these magnificent predators. Így a párok megtalálják egymást a több százezer fős kolóniákban. Ahelyett, hogy sok In antarktiszi stark fajhoz contrast to hasonlóan the nyílt tereken powerful fészkelnének, a jaguar, Magellán pingvinek akár 4,5 méter one of mély the kutatású Amazon's kutatóba, most deadly vagy természetes predators, hasadékokat használnak sziklás területeken. could fit Ezek a comfortably menedékek on a védik a human tojásokat és a fingertip. fiókákat mind az elemektől, mind a légi In a ragadozóktól, shaft of például a sunlight. halfarkasoktól és a sirályoktól. A brilliant splash of color A stands 40 out napos against fejlődési the időszak brown alatt forest mindkét szülő floor. megosztja a kotlási feladatokat. Felváltva végezve Electric blue a with kikelés black feladatait, spots, miközben partnerük a nature's tengeren warning táplálkozik. flag. Kikelés után a fiókák körülbelül egy hónapig This is the az blue odúban maradnak, poison mielőtt dart frog, elindulnak, és óvodákat, and its beauty fiatal is a pingvinekből álló deliberate csoportokat advertisement. alkotnak, amelyek védik egymást, Touch miközben me a szülők at your egyre peril. hosszabb táplálékkereső utakat tesznek meg. At just under 2 Körülbelül inches 60 és long, 70 nap között a fiatal these pingvinek tiny kifejlesztik vízálló amphibians tollazatukat, contain enough és kimerészkednek toxin az to óceánba. kill 10 adult Csak 4-5 éves humans. korukban térnek vissza költő kolóniáikba, Their skin amikor elérték az secretes ivari érettséget. batrachotoxin, a poison A so Magellán potent pingvineket it számos, causes mind immediate természetes, mind ember paralysis, okozta fenyegetés fenyegeti. followed by A cardiac szárazföldön a arrest. betelepített ragadozók, például a macskák és a Indigenous patkányok egyes peoples have szaporodási harvested területeken this a toxin tojásokra for és a fiókákra centuries, vadásznak. A tengeren a using kereskedelmi it to halászattal tip kell their versenyezniük, blowgun amely darts for ugyanazokat a hunting, halfajokat célozza meg, amelyektől a hence pingvinek the is függnek. frog's common name.
Talán a legaggasztóbbak az olajszennyezések a many partmenti rainforest élőhelyekben. creatures Sok olyan that madárral hide their ellentétben, amelyek presence, azonnal elpusztulnak az olajnak való kitettség poison miatt, dart frogs announce themselves boldly, de lassú halált szenvednek a kihűlés miatt, their mivel az bright olaj rontja colors tolluk ranging szigetelő from tulajdonságait, cobalt vagy blue mérgezés to miatt, sunshine amikor yellow megpróbálják to tisztálkodni. strawberry A red természetvédelmi serve as a erőfeszítések warning to a szaporodó potential kolóniák predators. védelmére, a kritikus táplálkozóhelyeket This védő strategy, tengeri védett területek known létrehozására as és az olajszennyezés aposematism, elhárítási is kapacitás nature's javítására equivalent összpontosítanak. of a danger Gondos sign. kezeléssel a populációk a legtöbb What's régióban stabilnak remarkable tűnnek, is that bár these az frogs éghajlatváltozás aren't hatása born a zsákmány toxic. elérhetőségére továbbra is aggodalomra ad okot. Their poison comes from their A diet. Magellán pingvin a Patagónia nehéz körülményeihez való Particularly sikeres certain alkalmazkodás species of példája. ants Egy and madár, small amely két beetles drámaian eltérő környezetben is that egyformán contain jól érzi chemical magát, és mindkettőben precursors the elsajátítja a frogs több then millió évi modify and evolúció során concentrate kialakult in their speciális skin alkalmazkodásoknak glands. köszönhetően. Frogs raised in Patagónia szeles captivity never síkságain elegáns develop tevefélék toxicity, csordája halad szakértő éberséggel. despite Aranybarna their bundája deadly zökkenőmentesen olvad össze defenses. a horizontig nyúló sárgásbarna fűvel. Poison dart Hosszú nyakuk, frogs melyet are éberfülek attentive koronáznak, és parents. nagy szemeik állandóan a veszélyre figyelnek. This male guards a guanakók clutch of a házi eggs lámák hidden vadon élő beneath a rokonai, leaf. és Dél-Amerika déli régióinak When they legjobban hatch, alkalmazkodó nagytestű He'll növényevői közé carry the tartoznak. tadpoles A on his körülbelül back, 150 cm magas és one akár by 136 kg-ot is nyomó guanakók to kesességgel small water rendelkeznek, ami pools meghazudtolja formed in the méretüket. cups of Párnázott bromeliad lábaik plants high in hangtalanul the mozognak a trees. sziklás terepen, miközben hatékony emésztőrendszerük Each a legtöbb tadpole tápanyagot is vonja ki a placed in ritkás its own növényzetből. tiny pool. A strategy that eliminates competition between hogy a siblings, Föld egyik legigényesebb but környezetében is creates képesek another boldogulni. challenge: Patagónia zord éghajlata számos food kihívást jelent, scarcity. beleértve a hidegtelet, a perzselő The nyarat, a solution? kérlelhetetlen szeleket és a The kiszámíthatatlan female esőzéseket. visits each A tadpole guanakóknak azonban regularly, mindegyik kihívásra van megoldásuk. depositing Gyapjújuk szinte minden más unfertilized eggs természetes as szálnál food jobb hőszigetelést biztosít. until metamorphosis 25%-kal is melegebb, mint a complete. lyukgyapjú, miközben rendkívül könnyű is. Sok olyan These emlőssel frogs ellentétben, face amelyek an szezonálisan uncertain vedlenek, a future. guanakók egész évben megőrzik hőszigetelésüket. Although not De currently anyagcseréjüket endangered, a melegebb hónapokban úgy their alakítják, hogy specialized elkerüljék a habitat túlmelegedést. requirements make them vulnerable to climate A change vízmegtakarítás and egy másik figyelemre méltó deforestation. alkalmazkodás. A Their guanakók limited képesek még a range legszárazabb and növényzetbe specific is kivonni a dietary nedvességet, így needs hosszú ideig képesek túlélni mean ivás they nélkül. cannot simply alapvető képesség relocate egy olyan when their tájban, forest ahol a home is megbízható disturbed. vízforrások széles körben elszórva találhatók. Perhaps most concerning is the illegal pet trade. Their stunning Társadalmi colors struktúra make kulcs them szerepet játszik prized a guanakók túlélési collections, stratégiájában. and thousands are megfigyelt smuggled csorda egy out of családi South csoportot America képvisel. annually, Egy domináns hím, Despite nőstényekből és legal azok fiókáiból protections. álló háremmel. A hím Away állandó from their éberséget tart fenn, specialized gyakran diet, magaslaton állva figyeli a környezetét. captive A frogs veszély lose their első jelére toxicity, magas hangú riasztó kiáltást ad but ki, rarely amitől a csorda reproduce azonnal successfully. Egy közeledő ragadozó, például The egy poison dart pontosan ezt a frog reakciót reminds váltja us ki. that in the A Amazon, hím riadalmára a even nőstények the és a kölykök smallest teljes creatures sebességgel can be menekülni kezdenek, extraordinary. miközben ő rövid ideig megállja a helyét, felkeltve a ragadozó Morning figyelmét, on an mielőtt oxbow elmenekülne. lake deep in the Ez az rainforest, önfeláldozó viselkedés növeli a szaporodó nőstények the és a still következő water generációk mirrors the túlélési surrounding esélyeit. trees until the surface erupts in a commotion of splashing, snorting, and high-pitched screams A that családi echo csoportok a across legjobb the legelőhelyeket water. foglalják el, míg a fiatal hímek különálló A aglegény family csordákat of giant alkotnak, amelyek otters, szélesebb körben vándorolnak. the largest Ezek az otters in aglegény the world, csoportok a genetikai announces their sokféleség presence with rezervoárjaként szolgálnak, és characteristic potenciális pótlást exuberance. jelenthetnek,
amikor a territoriális hímek elvándorolnak. growing up to A 6 guanakók feet egyik long legjellegzetesebb and weighing viselkedése a over területén, 70 vagy a nőstényekért pounds. versengő hímek közötti konfliktusok során These jelentkezik. social A mammals are potenciálisan among káros the fizikai küzdelem Amazon's helyett most ritualizált vocal köpködési and versenyeket visible vívnak, amelyek residents. során részben megemésztett gyomortartalmat lövelnek riválisuk felé. This family Ez a group stratégia consists of megoldja a a vitákat dominant és breeding minimalizálja a pair sérülés and their kockázatát. offspring from the past 2 years. Szaporodási stratégiájuk Therefore, tükrözi 8 Patagónia zord otters in körülményeihez total. való alkalmazkodásukat. Their sleek Egyetlen brown morin, bodies a csülengó slice through the 11 water hónapos with vemhesség után extraordinary teljesen grace, kifejlett állapotban jön világra, és while születését követő 5 distinctive percen white belül throat képes futni. patches serve Ez as a korai unique fejlődés name elengedhetetlen tags, egy olyan környezetben, ahol a allowing sebezhetőség researchers egyenlő a and the halállal. otters A themselves guanakó to populáció, recognize amely egykor több millió individuals. egyedből állt Patagóniában, a 20. században Unlike drámaian their csökkent more az élőhelyek secretive elvesztése, relatives a vadászat worldwide, és a betelepített juhokkal való versengés miatt. giant A legalacsonyabb Amazon ponton otters are kevesebb, mint active 600 during egyenlet. daylight hours. A közelmúltbeli természetvédelmi erőfeszítések szerény Their fellendülést complex eredményeztek, social körülbelül structure 1 revolves jégyszer around 102 millió family egyed maradt, bonds ami még mindig messze reinforced elmarad a through történelmi constant adatoktól. physical contact, A legnagyobb természetvédelmi vocalizations, kihívás a juhtenyésztéssel and való cooperative konfliktusok hunting. enyhítése, amely a guanakó őshonos Now the elterjedési family területének nagy moves részét with sudden elfoglalja. purpose. A progresszív farmerek egyre Hunting inkább felismerik, formation. hogy a mérsékelt guanakó They work the populációk shallows együtt like a tudnak élni a coordinated fenntartható team, juhtenyésztéssel, amely gyakran a herding különböző fish növényzeti into típusokra confined összpontosít. spaces. Patagóniában a túlélés és a Their kihalás közötti sensitive határvonal whiskers nagyon detect vékony, the de az slightest élet movements in kecsességgel, murky erővel water. és lenyűgöző találékonysággal fennmarad. Az Powerful üregekben élő webbed pingvintől feet az provide éber guanakóig burst speed minden that lakó few egy fish can alkalmazkodási escape. történetet mesél el, a rugalmasság nyelvén megírva. A large Ez nem csupán pirarucu, egy látványos táj, hanem which egy is vad, one of the élő world's való, largest ahol az freshwater evolúció fish minden is tollba, detected. szálba és lábnyomba belevésődött. At over 6 feet long, this Az ancient amazonas somarok air-breathing zöld fish would be too ahol jaguárok large for a ólálkodnak az single elárasztott otter to erdőkben, tackle. és mérges békák csillognak, mint az But ékszerek. this is why A pantanal giant hatalmas, otters live in vizes groups. kiterjedéséig, ahol kajmánok ezrével gyűlnek össze, 3 adults és óriás converge vidrák from vadásznak different összehangolt angles, csapatokban. Az andok taking eget turns emésztő to magaslataiba, exhaust the ahol massive kondorok fish. lovagolnak termálokon, ősi csúcsokon, When the és látványos medvék pirarucu másszák meg a surfaces to közerdőket gulp gyümölcs air, után kutatva. A a tepőik misztikus requirement of its csúcsaira, primitive ahol aranymérges respiratory békák és system. húsevő broméliák élnek The elszigetelten. otters make their final Végül pedig attack, Patagónia szél járt a síkságaira, ahol a dragging their guanakók lekörözik prize a to a pumákat, feeding a magelláni platform of pingvinek pedig trampled dacolnak a jeges vegetation vizekkel. along the shore. Dél-Amerika vadhelyein a természet The family ellenálló feeds képességét, communally, sokszínűségét és with a puszta clear találékonyságát hierarchy mutatják be. determining who eats first. Ezek az The ökoszisztémák azonban dominant példátlan female kihívásokkal takes néznek prime szembe. position, Az erdőírtás, az while éghajlatváltozás, juveniles a wait their bányászat turn. és az emberi beavatkozás olyan Yet fajokat fenyeget, all will amelyek receive évmilliók their alatt share. fejlődtek ki. Az amazonas lángol, And this a pantanal vizei cooperative approach to szennyezette, az hunting andoki gletszerek ensures visszahúzódnak, survival of és még the a távoli entire tepők sem family mentesek az emberi unit. hatásoktól. De van remény. Each otter Az őslakos family közösségek, maintains a tudósok és territory helyi őrök spanning által several vezetett miles of természetvédelmi river or erőfeszítések lake változást shoreline, hoznak. A jaguárok marked visszaszerzik with elveszett distinctive területeiket, scent a mounds vikonyák a that kihalás serve as széléről pattantak olfactory ki, no és a védett trespassing területek terjeszkednek. signs. Az ökoturizmus bebizonyítja, They hogy a construct vadvilág élve multiple értékesebb dens lehet, with mint a underwater kizsákmányolt. entrances along the Dél-Amerika banks vadonja nem within csak a their múlté, territory, hanem egy élő erő, még mindig moving vad, between még them mindig regularly. megszeríthetetlen. Sorsa a mi kezünkben van. Giant Megvédjük-e a otters biológiai once sokféleség ranged ennek throughout utolsó most of the menedékeit, Amazon vagy hagyjuk, hogy basin and eltűnjenek? beyond, A választás a miénk. but they've suffered dramatic declines. Beleszerettél Dél-Amerika vad csodáiba? Hunted extensively Lájkold és for írd their meg nekünk a pelts kedvenc until the állataidat vagy helyeidet a 1970s. hozzászólásokban.
Szívesen hallunk felőled. Populations have never fully és a recovered. bennük élő vadvilágnak a védelmében, kérlek oszd meg ezt a Today, videót és terjeszd a habitat hírt. destruction Ne felejts and el water feliratkozni és pollution megnyomni a pose the csengőt, greatest hogy ne maradj le a threats. következő természetjáró kirándulásunkról. Mercury from illegal gold mining operations is particularly devastating.